koromban a szüleim, édesapám, nagyapámmal jártuk le a Velencei tóra nádat vágni, tehát ott, mint gyerek sertepeltéltem, segítettem nekik, és így megmaradt bennem ennek a szabad természetnek az öröme. Tehát maga, mindig jól éreztük ott magunkat. Majd aztán, hogy az ember felnőtté vált, az én szakmám teljesen más irányúak voltak, de a sors mindig összehozott ezzel, hogy itt hagyománya van a Velencei tó környékén ennek a nádozásos foglalkozásnak. Tehát itt azért nagyon sok nádtetős ház készült itt a Velencei tó partján, Pákos, Sukoró, Velence, Gárdony, Agárd részen, sőt egy kicsit távolabbi részeken is. És maga az, hogy nagyüzemileg is termelték itt a nádat. Tehát adott volt az a helyzet, hogy egy ilyen munkát is lehetett végezni. Tehát a kezdetek kezdetén, amikor a nádat vágtuk a Velencei tavon, hozzátegyem, voltak telek, amik ma nincsenek. Tehát itt 10-15 éve nincsen igazán folyamatos tér, hogy a nádaratóknak kedvére járjanak, hogy legyen az időjárás. Valamikor még én fiatal koromban bicsakkaszával, tolókaszával, jégről arattuk a nádat, ugye, de a technika fejlődése elhozta azt, hogy különböző gépek kerültek a tulajdonunkba, birtokunkba, és most már bizony komoly gépekkel vágjuk a nádat, de ehhez is kellene jég, ami nincsen. Vannak nagy szejgagépek, 6 kerekűek, 4 kerekűek, ezek általában a kerekek nagysága meghatározza a megjárható mélységeket. Általában 4-5-6 emberesek ezek a gépek, a nádaratás során ezeket használjuk. Vannak kisebb gépek, ilyen gyaloggépek, ami után lehet sétálni, föl lehet rázni egy szemét. Ezek a gépek már levágják a nádat, lekötik a nádat, és utána csak ki kell szállítani, osztályozni a helyszínen. Nád learatása után már kupokba helyezzük a nádat, rakjuk össze, ott tároljuk, mindaddig, amíg valójában a nádnak az osztályozására sor nem kerül. A nád osztályozása az már, vagy annak során már meghatározzuk azt, hogy milyen funkciója, mire fogjuk használni azt a nádat, amit learattunk. Készítünk belőle alapanyagokat, például a nádszövetekhez, majd amik itt válázva látszanak a raktárban, ezek már a tetőfedő alapanyagok, és ezen kívül a leggyengébb minőségek készülnek egy belföldi padlógyártásra.
van egy tartószerkezet, amit mi ideiglenesen megépítünk a háznak a tetőnek az aljára, az alsó részére, és ugye erre megy fel az első sor. Ezt valamikor régen mogyoróvesszővel, orgonával csaptatták, kötötték. De ma ez már, mi például betonvassal kötünk, egy 4 mm-es betonvassal, ez aki tető annyira erőlegszik, kilátszik, akkor sem megy tönkre. Majd tornácsor fölkötése után fölteszünk egy félsort. Ezt azért nevezzük félsornak, mert ugyanarra a szintre kerül, ahova a tornácsor, de ennek a kévének már fele szinte el van ütve verésszerűen. Hát a sorokat azt úgy, megint van egy eszközünk, minek mondja verőnek vagy kefének. Nálunk a hagyomány az kefeként jelezi ezt a fogaslécet, de vannak már más fajtájú lukas ilyen kefék is, vagy fölverők. Tehát ezzel verjük fel szépen folyamatosan a nárat, mert ez sok ember azt hiszi, hogy ez a tető, ez meg van nyírva. Ez nem nyírt, ez egyszerűen csak a nárnak a töve látszik. Ezt úgy nevezzük, hogy verés. Majd amikor a félsort föltettük, utána lehet látni a tetőn ezeket a vendégléceknek hívjuk mi. Ezek ideiglenes jelleggel vannak fönn. A másik léc, a vendéglés, a következő, az megint ideiglenes kötés, tehát állandóan 2 sort váltogatunk, és minden harmadiknak pedig van egy örökös kötés, ez a csaptatás, amit a betonvassal rögzítjük a fölvert sorokat. És ez mindaddig így megy, amíg el nem érünk közel a gerinc közelébe. Ott teszünk egy fordított sort, ami azt jelenti, hogy a tövével fölfele van a kéve. És ez össze van illesztve fönt a gerincben, mind a 2 oldalon. És akkor erre folytatjuk tovább veréseket, a sorokat visszük egész fel a gerincig, még el nem érünk az utolsó sorhoz, ezt megkötöttük, és akkor jönnek az áttörések. Most akkor beszéljünk a csúcsdíszről, amit fölteszünk. Ez szét van terítve, és a hiányzó részek, ahol nem fedi a tetőt körbe a palástot, ott pótoljuk tövével fölfele bedugott náddal, ugyanilyen szegő nádokkal. És amikor ez megvan, akkor körbe kössük ezt is vagy betonvassal, vagy frontnáddal. Folyamatosan rakjuk és lekössük körbe ezt a csúcsdíszt. Majd mikor ez megtörténik, akkor szépen körbenyírjuk az egész alját a verésnél, ahol az utolsó sorral találkozik. És ha ez megvan, akkor jön a leereszkedés, a tetőnek a tisztítása. Tehát amit addig fölraktunk, eszközöket, vagy segédeszközöket, azokat folyamatosan elkezdjük visszabontani, és szépen letisztul a tető. Akkor leértünk az állásra, akkor a tornácnak az újraigazítása történik meg, mert ugye ezt azért az ember szétmozogja. És amikor ez megvan, örülhet a gazda.